Hello mindenkinek, én itt Deep vagyok, és ez egy újabb helyzetjelentő lenne. Tudom, hogy kicsit sok mostanában, de kicsit sok is a történés. És itt van velem Vivian. Hello, És most ismét, aki nézi a csatornámat, annak egy kicsit nagy fordulat lesz, mert úgy döntöttem, hogy Binding of Isaac sorozatot abba hagyom. Na hát miért? Az okot itt láthatjátok előttem. FIFA 14. Emiatt a játék miatt hagytam ott az Isaac-et. És van is egy pár mondandó, hogy miért. Isaac-et nem tudjuk, nem lehet multiplayerbe játszani. Kivéve lehet, ha egy PC-n vagytok, egy gépen, de értitek, hogy akarom mondani. Hogy a két ember, aki nem ismeri egymást közelről, és akar még egymás ellen aki fifázott valamikor életében, azt tudja ezt egy wager. Lényegében, az. Aki nem tudja, azt kérdezze meg kommentbe, elmondom neki, elmagyarázom. Na, és igen, első ok lehet multiplayerbe tolatni. Hát itt most egy negatívum jön, én így a karácsonyra kaptam meg a 14-et, FIFA 14-et. És nem a 15-öt. És örülök is neki, mert sokan mondták, hogy a 15-ös az bugos, nem is kicsit. Bugos, igen, és ezért örülök. De hát, hogy aki akart volna velem játszani, az most nem fog tudni, mert neki 15-je van, nekem csak 14. Nekem ennyi elég. Nekem ez jó, nekem ez tökéletes. És tehát azon belül mi várható? Kezdőrugás, Ultimate Team idények, menedzser karrier, valaki rám írt, az valószínű Vivian, vagy más. Igen, én voltam. Szóval majd megnézem videó után. Profi klubok, barátságos online meccs, ez is lehet. Hát képességjáték nem. Vagy itt a többen, gyakorló arénában, ilyen oktató, ilyen cselező dolgok. És ugye itt még lehet bajnokságot is tolatni. És igen, ott látható az igazi nevem. Nem szégyellem. Igen, 8-as szint vagyok még így az origines karakterem az 8-as szintű. Igen. És ti ezzel a kettővel foglalkozzatok, hogy ha nézni fogjátok kezdőlappal vagy lejátszással, a futballklubban, a személyes szabással nem hiszem, hogy fogunk foglalkozni a videóban. Max a beállításokkal. Igen. Na, ugye azt akartam mondani, hogy még miért Binding of Isaac abbahagyás, és miért FIFA 14 kezdés. Hát azért, mert szóval Isaac-et kevesen nézitek meg, valójában én ismerem is valamennyire a nézőimet, és nem nagyon szeretik az Isaac-et. És ismerek olyat, aki jobban szereti a FIFA-t. És ezzel én is így vagyok, szóval, hogy én is jobban szeretem a FIFA-t, mint az Isaac-et. Ez a nem tudom, hanyadikok, nem számoltam. És most egy véleménykikérés lesz. Vivi, te melyiket szereted jobban? Isaac vagy FIFA? Aztán FIFA. Na akkor még egyel több ok, hogy miért legyen FIFA. És igen, azt hiszem, hogy ezután lesz egy Minecraft gameplay megint. Ugye? Ja. És igen, bocsánatot szeretnék kérni, véletlenül rossz időrendi sorrendbe raktam fel a kalandokat, meg a készülődést. A kalandokat gyorsabban raktam fel, a készülődést később. Szóval ez egy újabb ilyen hiba. Na, és igen, az egyik kedves nézőm megijedt, hogy megkérdeztem, hogy adjon a töknek nevet. Te, nem tudom a valós nevedet, nem is emlékszem, hogy YouTube-on milyen néven írtál. Te, aki írtál ott kommentbe, ne gondolj rosszra, a Minecraftban a töklámpásra gondoltam, emlékszetek.
mert ez a kommentelő megijedt, tett fel vagy 4-5 kérdőjelt, hogy mi van? Jó, nem kell megijedni, nem arra, hanem a játékbeli töklámpásra akartam gondolni. Hát ez a videó annyi is lett volna. Én itt Deep voltam, és itt volt velem Vivian. Sziasztok! Sziasztok!